Őszi gombaszezon, bűnösnek találta a bíróság a karcagi férfit, magyarok vására Kenderesen, minden korosztálynak kedveskedtek. Jó estét kívánok, ez itt a Nagykunsági Híradó, a Karcag Televízió napi hírműsora 2024. október 21-én 18 óra 5 perckor, amelyben Karcag és térségének híreit láthatják. Hogy milyen gombák teremnek az őszi gomba szezonban, és hogy mit kell kötelezően megtenni a fogyasztásuk, felhasználásuk előtt, az a most következő híranyagunkból kiderül. Itt az út szélén könnyen észrevehetjük ezeket a szép kis gombákat, és akkor a lelkes gombagyűjtő felszedi, hogy ú, de szép kis gomba, ezt elviszem, ütök rá tojást, finom lesz vacsorára. Viszont nyilván el kell vinni szakellenőrhöz, mert attól, hogy ilyen szép kis friss gomba is ráadásul, nem biztos, hogy ehető. Minden szempontból ideális az időjárás. A gomba tényleg úgy nő, mint a gomba. Fák tövében, erdők humuszban gazdag talajában, lépten nyomon gombába botlik a túrázó. A legnépszerűbb gombafajta egyike a nagy őzlábgomba, amelyet ifjú korában dobverőnek is neveznek. Pikelyes kalapját később növeszti, a tönk, mintha kígyóbőrrel lenne bevonva. Viszont ilyenkor terem a csiperke és a szegfű gomba is. Ezek mind nagy gombák, könnyű észrevenni, viszont nagyon különböznek egymástól, de lehetnek olyan nagyon hasonló példányok is, amik viszont mérgezőek. Ezért fontos, hogy mielőtt bármiféle felhasználásra kerülnének, szakellenőrrel vizsgáltassuk meg őket. A gyakorlott gombaszedőknek pedig érdemes papírzacskókba gyűjteniük a terméseket, és fogyasztás feldolgozás előtt gyakorlatilag kötelező ellenőriztetniük. Amikor valaki gombavizsgálatra hoz egy akár egy kosár gombát, akkor én azt egyenként átnézem, megnézem, hogy ehető vagy nem ehető, vagy mérgező-e. Illetve, hogy alkalmas állapotban van-e fogyasztásra, mert sok olyan gombát felszednek, ami már előregedett. Fontos, hogy csak a fiatal, ruganyos termőtesteket szedjük fel. A piacokon, vásárcsarnokokban kapható gombákat az árusok kötelesek bevizsgáltatni. Egészséges a gomba, a gomba sokkal finomabb, mint a hús, mert az betegséget okoz. Ez meg nagyon kiváló. A vadon termő és a termesztett gombák közül utóbbiak a biztonságosabbak. Ezek közül a champignon a legnépszerűbb. Kilós és félkilós kiszerelésben lehet megvásárolni jellemzően. De akad olyan kereskedő, aki lédig kínálja, vagyis akár több kilót is vehetünk egyszerre, ha nagyobb családi, baráti összejövetelre akarunk gombapaprikást készíteni. Igazán mi csak a fehér csiperkét szeretjük, amit üzletbe meg lehet venni. Nagyon szeretjük, de félnénk szedni. Nem ismerjük a gombafajtákat. A gyilkos galócát minden erdőjárónak illik ismernie. Fogyasztása után több napig tartó csillapíthatatlan hasmenés és hányás jelentkezik. Majd néhány napnyi látszólagos javulás után újabb rosszul létek jelentkeznek. Ezek már a májkárosodás jelei. Ekkor a beteg állapota már visszafordíthatatlan, ahogy az erdélyi mondásban a medve, úgy a gomba sem játék. Bevizsgálatlan termést fogyasztani roppant felelőtlenségre utal. Első fokon 16 év börtönt kapott az a karcagi férfi, aki megfojtotta édesapját. Az ügyben kitűzött tárgyaláson a vádlott nehezen viselte el a történéseket. A büntetés végrehajtási intézet munkatársai azonban jól kezelték a feszült helyzetet, mely a bírónő és a vádlott között alakult ki. A nyugalom megzavarására alkalmas tudósítás következik. A Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei főügyészség 2023. február 17-én emberölés, életveszélyt okozó testi sértés és súlyos testi sértés büntette miatt emelt vádat, azzal a 34 éves büntetlen előéletű férfival szemben, aki a vád szerint rendszeresen, egy esetben közvetlen életveszélyes sorozatbordatörést, egy esetben újcsonttörést okozva bántalmazta,
és végül 2021. szeptember 3-án este 8 óra körüli időben Karcagi otthonában dulakodás közben megfojtotta az édesapját. Az ügyben kitűzött újabb tárgyaláson iratismertetésre, perbeszédekre és ítélethirdetésre került sor. Az emberölés büntette tekintetében a szakértői vélemény adatai alapján a sértett halála a nyak 5-10 percen keresztül történő folyamatos szorítása következtében kialakult oxigénhiányos állapot fulladás miatt következett be. Köztudomású az a körülmény, hogy egy ember nyakának percekig történő szorítása halálhoz vezet, ezáltal megállapítható, hogy van vádlott szándéka édesapja megfojtására, megölésére irányult. A büntetés kiszabása során a vádlott vonatkozásában súlyosító körülményként kell értékelni a cselekmények többszörös halmozatát, azt, hogy ezeket hozzátartozója sérelmére kitartó szándékkal követte el. A cselekmények elkövetésekor büntető eljárás hatálya alatt állt, büntetett előéletű, a korábbi elítélése során is az édesapját bántalmazta. A vádlott a vele szemben alkalmazott távoltartás szabályait is megszegte. Az ittas állapot, a drogfogyasztó és italozó életmód ugyancsak súlyosító körülmény. Enyhítő körülményként szükséges a vádlott javára értékelni, hogy hosszabb ideje alatt, tehát büntető eljárás hatálya alatt kényszerintézkedés mellett. Az időmúlás önmaga enyhítő körülményként nem értékelhető a magas büntetési tételre figyelemmel. Mindezek alapján a vádirattal egyezően indítványozom, hogy a törvényszék vádlottat a BTK 36. szakasz 81 és 37. szakasz 2. bekezdés A pontja alapján szabadságvesztésre ítélje, amelynek végrehajtási fokozatát börtönben állapítsa meg. Figyelemmel a súlyosító körülmények nagyobb számára és nyomatékára a vádlott vonatkozásában irányadó 5 évtől 22 év 6 hónapig tartó halmazati büntetési tétel keret középmértékétől, ami 13 év és 9 hónap, ehhez képest meghaladó mértékű szabadságvesztés kiszabását indítványozom. A vádlott védő ügyvédje perbeszédében elmondta, hogy Védence nem ölte meg az édesapját. Hozzátette, hogy mindkettejüknek volt az alkohollal problémája. Az édesapa is gyakran bántalmazta fiát. A vádlott folyamatos bántalmazásnak volt az elszenvedője az édesapja által. Ez a kapcsolat folyamatosan és rossz volt az édesapja oldaláról is. Az orvosi iratok alapján megállapítható, hogy volt többször, hogy az édesapja eszközzel bántotta, akár ez legyen macsete, vagy bármilyen más eszköz is, és ezt is alá támasztotta. Az eszközt azért szeretném kiemelni, mert ugye ebből is tudnánk az ölési szándékot alátámasztani, de ilyenről nincs szó, ha vádlott vonatkozásában nem emelt ki ilyet a vádirat, hogy bármilyen eszköz felmerült volna az ő vonatkozásában. A vádlotti védekezés pont az, hogy az édesapja támadt rá, és ő védekezett, és ebből alakult ki egy vita, egy veszekedés közöttük, de nem ölte meg az édesapját. Az ügyvéd tehát vitatta az emberülési szándékot, sőt ismeretlen személy idegenkezőségét is felvetette a bíróság előtt. A vádlott utolsó szójogán továbbra is tagadta, hogy megölte volna édesapját. Dr. Hajdú Anna bírónő hirdette ki az ítéletet. A vádlott bűnös egyrendbeli testi sértés büntetében BTK 164. paragrafus első és harmadik bekezdése, 8. bekezdés első fordulata. Egyrendbeli testi sértés büntetében BTK 164. paragrafus első és harmadik bekezdése és egyrendbeli emberölés büntetében BTK 160. paragrafus első bekezdése. Ezért a bíróság a vádlottat halmozati büntetésül 16 év szabadságvesztésre és 10 év közügyektől eltiltásra ítéli. A szabadságvesztés büntetés végrehajtási fokozatát börtönben állapítja meg. A bíróság megállapítja, hogy a vádlott feltétele szabadságra nem bocsátható. A bíróság a kiszabott szabadságvesztés tartamába a vádlott által 2021. szeptember 4 napjától a mai napig előzetes fogvatartásban töltött időt beszámítja. Az ügyész 3 nap gondolkodási időt kért, a vádlott védőügyvédje pedig fellebbezett az ítélet ellen. Álláspontja szerint Védence nem követett el emberölést, ezért elsődlegesen a felmentését kérte. Másodszorban pedig a halált okozó testi sértés megállapítását indítványozva fellebbezett. A vádlott sem fogadta el az ítéletet, ő is fellebbezett. Az ügyben a szegedi ítélőtábla fog végső döntést hozni.
Látványos bemutatókkal és kirakodó vásárral várta az érdeklődőket a Magyarok Vására program Kenderesen. A jól szervezett rendezvényen minden korosztály megtalálta a kedvére való elfoglaltságot, garantált volt a jó hangulat. Kameránkkal mi is látogatást tettünk az eseményre. Ott készült felvételeink következnek. Ebben az évben is megrendezték Kenderesen a Magyarok Vására elnevezésű eseményt, amely az elmúlt évekhez hasonlóan számos érdeklődőt, kikapcsolódásra vágyót vonzott a településre. A rendezvény megnyitóján a megjelenteket, köztük a szlovákiai testvérváros Kisszeben delegációját, F. Kovács Sándor országgyülési képviselő és Hubay Imrét, a Jászhanykun-Szolnok vármegyei közgyűlés elnökét, Barabásné Forgács Edit polgármester köszöntötte. Az esemény csikós felvonulással kezdődött a reggeli órákban. A település polgármestere riporterünknek elmondta, hogy a rendezvény iránt szerencsére a kissé borongós idő ellenére is nagy volt az érdeklődés. Magyarok Vására a rendezvényen vagyunk, most harmadjára került megrendezése, itt Kenderesen. Már kinőttük, előző években a református templom kertbe volt megrendezése, vagy ott került megrendezése, de már sajnos kinőttük azt a helyszínt, és most itt a Horthy ligetben tartottuk meg. De mai nap azt gondolom, hogy kegyes volt hozzánk az időjárás, és tényleg kibírtuk, hogy nem esett az eső, és mindenféle a lakosságnak, minden rétegnek próbáltunk megfelelő zenét szolgáltatni, az időseknek, a fiataloknak. Most lesz ugye a nagy koncert, következik a Kárpátia. Azt gondolom, hogy mindenki boldog, és jól érezhette magát egész nap. Polgármester asszony hozzátette, hogy a rendezvénnyel a régi kirakodó vásárok hangulatát próbálták felidézni. Sokan nézelődtek a rendezvényen vásárolható portékák között. A méztől a paprikán át a sajtokig, mézesekig mindent megtalálhattak a vásárlók. Kézművesek érkeztek hozzánk az ország minden tájáról, a bőrdíszművestől a táskákig, a kosarasig. Úgy gondolom, hogy aki jól akarta, vagy vásárolni akart, sőt, az ország minden tájáról, ami nekem nagyon-nagyon jól esett, érkeztek csikósok, és ők is beöltözve, sok képet készítettem velük, ők is nagyon-nagyon jól érezték magunkat itt nálunk. Ahogy polgármester asszony is elmondta, a rendezvény színpadi műsorokban is bővelkedett. A Kisújszállási Nagykuntánc Együttes, a Kenderesi Néptánc és Hagyományőrző Egyesület táncosai, a Kenderesi Szent Imre Katolikus Általános Iskola és Lilium Óvoda tanulói és a Kőteleki Rozmarin Génekkar is műsorral készült az eseményre. A délután folyamán Kovács Kati és Szabó Balázs koncertje is nagy sikert aratott. A napot pedig a 2003-ban alakult Magyar Nemzeti Rockzenekar, a Kárpátia koncertje zárta. A jól ismert dalokat együtt énekelte a több ezeres közönség a zenekarral. A traktoros versenyen a Bengecseg alapítvány programjaival a fiatalabb korosztálynak, a különféle egészségügyi szűrésekkel pedig az idősebb korosztálynak kedveskedtek a szervezők. A Bengecseg Alapítvány 2001-ben kezdte meg működését Karcagon. Programjainak tervezésekor a nagykunság kulturális és közösségi értékeinek ismeretére támaszkodnak. Szinte minden nagyobb rendezvényen részt vesznek Karcagon és a környéken. Én már sokadik alkalommal csatlakozott a Bengecseg Alapítvány a traktoros verseny programjához. Egyrészt kézműves foglalkozásokkal készültünk, másrészt egy őszi állóképet rendeztünk be, amivel lehet gyönyörködni, illetve fényképeket lehet készíteni. Harmadrészt meghívtuk a Paprika Jancsi csúzlizdáját, ahol mindenki kedvére kipróbálhatja, hogy dióval és csúzlival hogyan tud célba lőni, hogyan tudja az ördögöt kupán vágni. Sokan akarták úgymond kupán vágni az ördögöt. Ezt a fajta célba lövés nem csak a gyerekek, hanem a felnőttek is kimondottan élvezték. Nagy Emese hozzátette, hogy programjaik mindig helyi hagyományokra épülve szerveződnek. A kézműves foglalkozásokon őszi termésekből, száraz virágokból, helyben gyűjtött vesszőből lehetett ajtókopogtatót készíteni, egy másik helyszínen pedig ördöglakatot készíthetnek az érdeklődők, illetve őszi mintákat festhettek a karcagi bútorfestés hagyományaira építve. Az említett három foglalkozáson olyan tárgyakat állítanak elő, amit itt biztos, hogy el tud kezdeni, be tud fejezni, haza tud vinni, és vagy tudja használni, vagy dekorációnak
el tudja helyezni az otthonában, szobájában. Tehát próbálunk értelmes feladatot adni, és egy olyan tárgyat elkészíteni, aminek van haszna, van valamiféle értelme, és nem a kukába kerül. A gyerekek tehát hasznosan tölthették el az időt a Bengecseg alapítvány asztalainál. Egy másik helyszínen pedig főként a középkorú és idősebb korosztály tagjait várták a szakemberek. Egészségi állapot felmérésen vehetnek részt a résztvevők, vércukor, koleszterin, triglicerid mérés, illetve BMI meghatározás, oxigén szaturáció mérés, és emellett egy életmódbeli és dietetikai tanácsadáson, illetve a dohányzás leszokás támogatásával kapcsolatban kérdezhetik kolléganőinket itt a háttérben. Most is sok olyat tapasztalhatunk, hogy esetleg étkezés után egy kicsit magasabb a vércukorszín, de összességében olyanok jöttek még, akik kíváncsiak, akik érdeklődőek az egészségük iránt. Andrássy Bandi Johanna hozzátette, ahhoz, hogy megőrizzük egészségünket, a hétköznapok során nagyon oda kell figyelnünk arra, hogy mit étkezünk, valamint arra, hogy rendszeresen elég időt fordítunk-e a mozgásra. Fontos az is, hogy elkerüljük a káros szenvedélyeket, mint például a dohányzást. Eddig tartott mai hírműsorunk a Nagykunsági Híradó. További tartalmakért kövessenek bennünket Facebook oldalunkon. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Ne feledjék, várjuk témajavaslataikat szerkesztőségünkbe. Karcag és térségének híreivel várjuk Önöket holnap is. Viszontlátásra!